szopás is egy munka. Ahogy látnak téged, bár mindenki tudja, hogy hova pucsítottál tegnap éjszaka. Nike teszi oda, de hova? Elevenen szét van kurva. A mai 12 éves jobban tudja, hogy mennyire pucsítva menjen haza. Ja, az anyja aggódta, néz oda. Teszem a szövegem ide meg oda. Ez a kislány meg van értem holva. Insta sztorival leendő férjét rakta. Este meg nekem írogál, hogy mizus baba, ja. De közben az anya se tudja, hogy hány évesek rakják partiba. De hogy látom, ez se probléma. Egy kis pénzt kap, aztán húz haza, yeah. Barátok előtt aranyos kis pulyod, de a veszembe meg egy küldös kurva. Picsan a drágba üldögél a téren. Kicsit közel mész hozzá egyből térde, yeah. Figyelj, hogy eved ezt a rakást, mert a kedvenc kliense az a Nagy Tamás. Hányszor mondta neki az apja, a kislányom, ne kerülj be a rosszba, yeah. Azt hittem, a szopás is egy munka. Ahogy látnak téged, már mindenki tudja, hogy hova pucsítottál tegnap éjszaka. Nike-t teszi oda, de hova? Elevenen szét van kurva. A mai 12 éves jobban tudja, hogy mennyire pucsítva menjen haza. Nike-t teszi oda, de hova? Ja. Megszégyenítette az egész családot, közben mindenki érte imádkoz. Nem is tudja, hogy hányszor kijártott, neki a károm kellett, aztán itt hagyott. Jaj, kérlek, ne hagyd abba. Az anyjának meg mindig azt mondja, anyu, ide nem raktak hátba. Az apja csalódottan nézett hátra, yeah. Azt hittem, a szopás is egy munka. Azt hittem, a szopás is egy munka. Jó, mindegy, már hégítem is elveszem, ez jó.